Hello. Of course, I'm satisfied first, and I want to congratulate the players on the win. I think it was a well-deserved win, and at the end, I can say that it was a good connection between performance, good performance, and the result. Üdvözlök mindenkit! Elsőként is elégedett vagyok a mai mérkőzéssel. Szeretnék gratulálni a játékosoknak. Úgy gondolom, hogy ez egy megérdemelt győzelem volt, és arányban volt egymással a teljesítmény és a végeredmény is. Köszönjük Feszkó Tamásnak is, Várdám Asszegút az edzővel. Hogy élted meg, hogy láttam a mérkőzést? Jól kezdtük a mérkőzést, hiszen a vezető gól után több olyan lehetőségünk lett, valamivel megszerezhettük a második gólt. Bosszantó, hogy a válogatott játékosunk kilép egy az egybe a kapusra és nem vállalja be a futást. Valamint az első gól előtt volt egy kontránk, ahol olyan becsületesek vagyunk, hogy még felállunk, amikor az utolsó ember faltolja a játékosomat. Az a gól az megfogta a csapatot. Hiába birtokolta többet a labdát az első félidőben a Debrecen. A helyzete nem volt az a gólig. A gól után viszont nagyon sok helyzetet tudta kidolgozni. Második félidőben a vezetésük előtt is, és után is voltak olyan momentumok, amelyek eldöntették valami mérkőzést. Ugye nekünk a második gól után egy nyíltabb játékot kellett már bevállalni, vagy a második fél időben. Ebből benne volt a veszélye, hogy többször megkontráznak minket, amiből ugye tudtunk labdát szerezni, de meg is tudtak minket kontrázni. Ugye bosszantó, hogy ezekből a labdaszerzésekből, amikor a kapu előtt vagyunk 25-26 méterre, akkor sem tudunk egy kapura lövésig eljutni. Mivel nem döntötték el a mérkőzést a vendégek, az utolsó 5 percben kapufáról megint kifelé pattan nekünk a labda, de sajnos ez egy ilyen szezon, ahol tehát nem tettünk mindent meg annak érdekében, hogy befelé pattanjon. Miközben ugye a Debrecenel talán a legapróbb fejlődő játékos háromszor is fejes lehetőséghez jutott, ez mivel adódott, elcsúszott a védelem, vagy egyszerűen csak? Hát ez ettől bosszantó nincsen, hogy a mezőny legkisebb ember a gólt tud fejelni, és majdnem este 3-as tudott fejelni. Ez nem, hogy visszanéztük a játéket, nem a védekezés csúszott el, hanem az egyes védekezésünkben volt a probléma, és sajnos több játékosnál is. Kicsit előre tekintve, hogy illeszkedik majd a keddi kupa meccs programban? Ugye a kupában az MTK-n látogat hozzánk, nagyon bízom benne, hogy azok a játékosok, akik lejöttek sérülés miatt, azok rendelkezésre tudnak állni, de ha nem vannak olyan játékosok, akik kevesebbet játszottak, azok a bízunk ugyanúgy, mint a többiekben, és remélem, hogy kupában legalább győzelmet tudunk.